Mióta kendózom, azt körülbelül tudom csak, 33 éves koromban kezdtem el, és ilyen módon én alapító tagja vagyok a Magyarországi Kendó Társadalomnak. De akkoriban szerveződött éppen egy kendó csoport, amiben egészen véletlenül keveredtem bele. Egy nagyon jó általános iskolai barátom szólt, hogy menjünk és álljunk be mi is kendózni. Nekem nagyon halvány elképzelésem volt erről a dologról akkor, mert évekkel korábban egy néhány másodperces jelenetet láttam a televízióban kendósokról, ami megmaradt bennem, mert izgalmas, sötét figurák ordítoztak a képernyőn. De ennél többet a dologról nem tudtam. És akkor szépen elmentünk, 4-en, 5-en, 6-an összeverődtünk, akkori Skála áruház környékén volt egy művelődési ház, annak volt egy tükrös terme, és ott össze-vissza hadonáztunk mindenféle bambusz csövekkel, amiket meg lehetett akkor szerezni a horgászboltban. És aztán, amikor ez folyt egy bizonyos ideje, akkor egyszer csak jött egy japán. Ez volt a Yamaji Masanori mesterünk. Ő az eltén japán nyelv professzora volt, most is az. És elkezdte magyarázni nekünk azt, hogy hogyan kéne azt csinálni, amit addig csináltunk, miért csináljuk, mi ez az egész egyáltalán. És aztán így egyre inkább többen csatlakoztak még hozzánk, és kerestünk jobb termet utána, amikor már többen lettünk. Azután, amikor már nekünk egy kicsit jobban ment a dolog, akkor más helyeken is kezdett érdeklődni iránta. És akkor mi is mentünk tanítani máshova a vidékre. Tartottunk bemutatókat különböző rendezvényeken, ahol a felszerelésről is magyaráztunk, hogy mit miért kell viselni, mi ez az eszköz, amit használunk, ami az a bambusz sinai, az voltak éppen kard, és nem pedig bot, és ez vívás, és nem verekedés. Tehát egészen az alapoktól kellett kezdeni, egy ilyen ismeretterjesztő jellegű dolog volt ez akkoriban. Az én életemben érdekes módon a kendó hozta létre azt a tudatot, hogy mi az európainak lenni, mert az akkori nehéz utazási körülmények között én a kendó révén jutottam el Svájcba, Hollandiába, Németországba, olyan helyekre, ahol el lehetett persze menni, de hát voltak ennek bizonyos nehézségei. És itt ugye megismerkedett az ember más kendósokkal, volt egy közös platform, ami alapján a diskurzusok elkezdődhettek, és akkor mindjárt egy más kitekintése volt az embernek, mert a kendósok között azért van egy ilyen bizonyos alapvető baráti hangulat, két kendós az mindjárt más alapon tárgyal egymással, mint két vadidegen összetalálkozik a villamoson. És mondom, én így ismertem meg Európát, amennyire persze meg tudtam ismerni, és akkor jöttem rá, hogy mi ez, ahol élek egyáltalán. És most hány éves vagy? Most vagyok 55. Fizikálisan nem megterhelő neked? Hát annyira megterhelő, amennyire megterheli magát az ember vele. Tehát nyilvánvaló bizonyos erőfeszítéseket kell tenni, de tulajdonképpen itt mindig a saját magad vagy a saját ellenfeled, a saját gyöngeségeidet, nehézségeidet kell legyőzni az edzések és egyéb versenyek és vizsgák alkalmával. Tehát ez a munkád mellett ez nem túlságosan fárasztó, vagy hogy tudod ezt összeegyeztetni? Nem merül föl. A tudás, az életkor, a kendóval eltöltött időben fakadott tapasztalatok, mondjuk, hogy rutin alapján mindenkinek van egy testre szabható feladatköre. Tehát, hogyha valaki olyan helyzetben van, hogy rá lehet bízni egy versenyen X feladatot, akkor arra rá kell bízni, és nem kérdés, hogy megterheli-e vagy nem. Nem terhelheti meg, mert olyanra kell bízni, aki képes ezt a feladatot betölteni maradéktalanul. Tehát van, aki versenyez, van, aki bíráskodik, van, aki a technikai részben segítkezik, van, aki adminisztrál egy versenyen, ezerféle feladat van, és kinek meg kell találni azt, ami illik hozzá. Igen. A pillanatnyi felkészültségéhez. Szerinted miért érdemes, vagy miért lehet 50 éves kor fölött akár elkezdeni ezt? Mindig érdemes bármit elkezdeni tanulni. Ennek nincsen szerintem olyan életkori határa.
Ha valaki 90 évesen kezd el balettozni, tanulni, hát hadd kezdje el. Mindenkinek jó, aki elkezdi. De meg kell próbálni, aztán akinek fekszik, az folytassa. Akinek meg nem smakkol, az meg úgyis kikopik belőle. Jó kendós abból lesz, akiből jó sakkmester vagy jó vízipólós lett volna, tehát bárhol jó eredményt ért volna el. Ezek a figurák válnak a kendóban is jó kendósokká. Tehát kellenek a belső kvalitások ehhez. Vagy ki kell tudni fejleszteni magadban. De nem kell ebből valami misztikus dolgot varázsolni. A kendón belül én úgy látom, hogy van az edzéseken való részvétel, a rendszeres, nem napi, de hát legalábbis heti szintű gyakorlás, az bizonyos dolgokra való felkészülést ad. Más jellegű a tanvizsga, másra tanít, másképpen módosítja az ember kendóját, és aztán vannak a versenyek, amik megint másféle tapasztalatokat adnak. És ebből a hármas egységből lesz mind jobb kendósá. Valaki mindegyiket próbálni kell, mindegyiket csinálni kell, mert mindegyik valamiféle tanulsággal szolgálatos. Nyilván az ember tökéletesedni akar, és ennek révén aztán egyre jobban megismered saját magadat, egyre jobban felismered a korlátaidat, és akkor olyan irányba kell továbbvinni a dolgokat, amerre lehetséges. Általában is lehet talán mondani, hogy alapvető jellemvonásokat nem változtat meg. Ellenben ki tudja domborítani a pozitív tulajdonságokat, akiben van valamennyi ezekből. Tehát kicsit célra törőbb, határozottabbá tud válni egy egyéniség, hogyha gyakorolja a kendót, átgondoltabb is lesz tőle, higgadtabb is lesz tőle. Tehát vannak karakterformáló hozadékai ennek a dolognak, de nem ezért van. Arra való, hogy az ember általa megismerje saját magát és a környező világot. El tudja magát helyezni térben, időben. Ennyi.